Köszönöm szépen, államtitkár úr. Nyakó István képviselő úr kért második felszólalásra lehetőséget. Parancsoljon, képviselő. Államtitkár úr, köszönöm a szavait a Magyar Szocialista Párt nevébe is. A 33-as ajánlási pont, ha ilyen prózai kérdéseket még felvethetek, a táblázatba foglalták azt a 14 egyházat, amelyet elismernek, ezzel kapcsolatban fejteném ki álláspontunkat. Tehát a modern magyar vallástörténet a mai napig sajnos véleményünk szerint progresszív és haladó volt. 1791-ben nyertek a magyar protestánsok teljes vallásszabadságot, és már lehetett vegyes házasságot kötni. 1844-től a protestáns lelkész előtt kötött házasság is törvényesnek számított. Az 1848-i Wurzas törvénycikk kimondja a vallásfelekezetek egyenlőségét az állam előtt. 1868-tól lehetett vallást változtatni. 1895-ben a 33. törvénycikk kimondja a vallás szabad gyakorlását, erről már szó volt. Apostoli királyunk Ferenc József, ha úgy tetszik, szentesíti a polgári házasság és az anyakönyvvezetés intézményét, és elismeri a felekezeten kívüliség jogát, sőt évvel később a Pesti Egyetemről eltávolítják a vallási jelképeket. Tehát 100 év haladását, a felvilágosodás, a reformkor, a forradalom és a kiegyezés utáni magyar progresszió vívmányáról beszéltem, amihez képest véleményünk szerint a mai törvény mindenféleképpen visszalépés. Visszalépés ez, hiszen véleményünk szerint a vallásszabadság szabad jogába való beavatkozás történik meg jelen törvényjavaslatba. Arra kényszerítik az egyházi státuszra vágyókat ugyanis, hogy a politikai és parlamenti pártok kegyeit keressék akkor, hogyha ők egyházak kívánnának lenni. Ráadásul ennek a 14 egyháznak a kiemelésével a magyar állampolgárok között is szelektál a politika, az szerint, hogy mely egyháznak a tagjai. Vannak, akiket beemel, és vannak, akiket kitaszít. Hozzáteszem rögtön, Lázár képviselőtársam pontosan elmondta, 351 ház törvényesen működik ma Magyarországon, ebből összesen 14 maradhat meg. S higgyék el nekem, gondoljanak csak Magyarországra. Nem attól erős valami, és nem attól szép, mert nagy. Tud erős és szép lenni, akkor is, hogyha kicsi. Következő az ajánlás 17. pontja, ami az állami és önkormányzati intézményekről szól. Véleményünk szerint visszalépés ez a törvényjavaslat azért, mert az állampolgárok adóforintjaiból finanszírozott oktatási intézményekbe, ha az egyházi fennhatóság alá kerül, a javaslat megengedi a más vallásúak jogfosztását, felvételének tilalmát, kirúgásának lehetővé tételét. Ezzel együtt úgy tűnik, hogy a Magyar Köztársaság jelenlegi kormánya az ország egyes területein visszalép a világnézetileg semleges oktatás garantálásától. Ezt nagyon sajnáljuk. Most pedig a módosítójavaslat egészéhez szeretnék hozzászólni, hogyha lehet, elnök úr. Megdöbbent fideszes képviselőtársaimnak a viselkedése akkor, amikor 3 hete elkezdtük ennek a törvényjavaslatnak, sarkalatos törvénynek a tárgyalását. Többször hozzászóltak bizottságülésen itt a parlamentbe, sőt személyesen módosítójavaslatokat nyújtottak be. Miért nem árulták el nekünk, hogy az utolsó nap keresztül hozzák az összes eddig kibeszélt, megbeszélt, ha meg nem is egyezett, de legalább átbeszélt közös dolgainkat. Ma délután Lázár János frakcióvezető úr bejelentette, hogy a lelkiismereti és vallásszabadságról szóló törvényt érdemben fogja megváltoztatni egy javaslatuk. Az Alkotmányügyi Bizottság a szavazást megelőző percekben nyújtott be záró szavazás előtti módosító javaslatot, ami egyértelműen ellentétes a házszabállyal. Ellentétes, mivel a célja nem a törvényjavaslat belső összhangjának biztosítása, nem az alkotmánynak való megfelelés, nem más törvénnyel való összhang megteremtése. Ráadásul az zárószavazás előtti módosító javaslat alkotmányellenes is. Alkotmányellenes azért, mert egy egyházként elismerést kérő szervezet megfelelőségéről a végrehajtó hatalom részére a miniszter állapítja meg, hogy megfelele az elismerés feltételeinek, és a miniszternek e döntés ellen nincs jogorvoslatnak helye. Az Alkotmánybíróság szerint a semlegesség többek között azt is jelenti, hogy az állam a vallásról és az egyházról csak elvont, minden vallásra vagy egyházra egyaránt alkalmazható keretszabályokat alkothat, amelyek révén ezek a semleges jogrendbe illeszkednek, és a tartalmi kérdésekben az államnak a vallások és egyházak önértelmezésére kell hagyatkoznia. Ezzel a törvényjavaslattal felmondja azt a hagyományt az állam,
amely szerint az állam előtt minden egyház, minden felekezet egyenlő. Hasonlóan semlegesnek kell maradni az államnak abba is, hogy azonos hitelveket vallók a tevékenységüket egyházként gyakorolják-e. Ez sem a végrehajtó hatalomnak, sem pedig az országgyűlésnek véleményünk szerint nincs semmi köze. Az országgyűlés alkotmányos keretek között törvényben megállapíthat feltételeket arra, hogy milyen objektív feltételek mellett lehet egy vallási közösség egyház, ugyanakkor véleményünk szerint nem definiálhatja a vallás fogalmát. Akár a törvényjavaslat szerinti listázással, akár a zárószavazás előtti módosító javaslat alapján az országgyűlés döntésével történik az egyházként való elismerés, az mindenképpen aránytalanul korlátozza a lelkiismereti és vallásszabadság alkotmányos jogát. Nagyon sajnáljuk ezt a visszalépést is. Köszönöm, elnök úr! Köszönöm. Tisztelt országgyűlés, 2 perces felszólással megadom a szót Vona Gábor képviselőnek, Jobbik képviselőcsoport. Tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, nem szoktam általában ilyen esetekben szót kérni, most mégis úgy érzem, hogy az államtitkár úr által elmondott néhány mondat ezt megköveteli. Ön olyan gondolatokat fogalmazott meg, amik azt hiszem, hogy ki kell, hogy kérjünk magunknak. Novák előtt képviselőtársam, hogy miért mondta azt, amikor ugye úgy fogalmazott, hogy öntől nem is vártunk mást, hogy azért mondta, mert a módosító javaslatával, ennek alatt a beadási módjával nem értett egyet, vagy esetlegesen azzal, hogy ön vállaltan zsidó származásából fakadóan egy zsidó egyháznak a támogatására vállalkozott, ez legyen az ő ügye. Viszont én azt gondolom, hogy amelyből Gaudi Nagy Tamás képviselőtársam is beszélt, az indulatok diktáltak, ez elnézhető. Úgyhogy ebből a szemszögből nézve én is elnézem önnek azt, hogy indulatában olyanokat mondott, megsértve 855 ezer magyar választópolgárt, amelyhez nem volt joga. Ön gyilkosoknak titulálta az itt ülő jobbikosokat, gyilkosok utódainak, és ezzel megsértett 855 ezer magyar ember, de én elnézem önnek, mert tisztelem önt, tisztelem az ön szakmai tudását, és elnézem önnek, hogy ilyen indulatosan talán úgy fogalmazott, hogy lehet, hogy most már most jelen pillanatban nem is fogalmazna. Viszont ebben a szituációban nem Novák elődnek kell bocsánatot kérni öntől, és nem is önnek Novák elődtől vagy jobbikosoktól, ezt tudjuk be az indulatoknak. Ebben a helyzetben Lázár János frakcióvezető magatartása volt, a kígyó magatartása, a képmutató farizeusság magatartása, amikor egy ilyen szituációt kihasznál arra, akár más emberek tragédiáját, hogy politikai tőkét kovácsoljon. Ez volt méltatlan az országgyűléshez, szégyelje magát. Tisztelt országgyűlés, kérve azt, hogy a ház méltóságát tartsuk meg. Megadom a szót Schiffer András képviselő úrnak normál időkeretben történő felszólalásra. Öné a szó. Köszönöm szépen. Elnök úr, azért azt rögzítsük, hogy ennek a zárószavazás előtti módosító javaslatnak nem az a legnagyobb problémája, hogy hány zsidó közösség szerepel benne, miután a szám reggelhez képest egyébként csökkent is, úgyhogy én az egész nagyon méltatlan vitának a kipattanását nem igazán értem. Elnézést, én is még töltöm az időt, de miután a zárószavazás előtti módosító javaslat most érkezett be, most van módunk egy koncepcionális javaslatra reagálni. Először is azt én bizottsági ülésen is elismertem, hogy valóban az a szándék, amiből keletkezhetett ez a javaslat, hogy az elmúlt heteknek a nagyon szánalmas lobbizgatásainak a végére akart pontot tenni Lázár János, vagy aki kidolgozta ezt a javaslatot, az egy helyzet. Ezt természetesen el lehet ismerni, csak azt ne gondolja senki, hogy a lobbizgatásnak ezzel vége lesz. Most meghozza az országgyűlés ezt a törvényt, innentől kezdve folyamatosan fog menni a lobbizgatás, és ennek nem is nagyon lesz vége, hiszen itt lesz az országgyűlésnél a jog, hogy különböző vallási közösségeket elismerésben részesítsen. A vita lehet, hogy transzparens lesz, államtitkár úr, de hogy ki kivel susmorog és ki kit keres meg a politikai kapcsolatait felhasználva, hogy Lázár Jánost idézzem, ez alig ha lesz transzparensebb az elmúlt hetek különböző lobbizgatásainál. Tisztelt országgyűlés! Én a bizottsági ülésen konkrétan tettem javaslatot arra, amit most Gaudi képviselőtársam is említett, hogy ha már ragaszkodnak ahhoz, hogy az országgyűlésnél, illetve a miniszternél legyen ez a jog, pótolják azt a hiányosságot, ami nem is merült volna föl akkor, hogyha a bíróságoknál marad ez az egész procedúra. Nevezetesen, hogy most emberek vallásgyakorlásával kapcsolatban úgy fognak alapvető döntések megszületni, hogy a jogorvoslati jog nem biztosított. Ezt szeretném megjegyezni, hogy ez egyébként nemzetközi emberjogi normákat is sért. Ezért tettem javaslatot egyrészt arra,
hogy a törvény mondja azt ki, hogy a miniszter kérelem előterjesztését megtagadó döntésével szemben a közigazgatási eljárás, illetve a PP 20. fejezetének a szabályai szerint legyen bírósághoz forduláshoz való jog. A másik, hogy az országgyűlés döntésével kapcsolatban lehessen fordulni alkotmánybírósághoz. Jelenleg ugyanis, szemben azzal, amit kormánypárti képviselők elmondtak a bizottsági ülésen, a miniszternek az az aktusa, hogy az országgyűléshez felterjeszt egy-egy házat elismerésre, ez nem egy közigazgatási aktus, éppen ezért ezzel szemben jogorvoslati lehetőség nincsen. Ezen kívül pedig, hogy mit jelent az, hogy egy politikai döntéshozó testület gyakorlatilag diszkrecionális jogkörében eljárva elismer vagy nem ismer el különböző vallási közösségeket, emlékeztetném önöket az elmúlt hetek vitáira a kínai kapcsolatokat illetően. Lehet, hogyha a Dalai Lámának a buddhista követői folyamodnak majd az országgyűléshez, önök épp úgy nemzetközi kapcsolatokra, épp úgy az ország külpolitikai érdekére hivatkoznak majd, amikor egy ilyen közösséget nem ismernek el, mint ahogyan hivatkoztak erre az elmúlt hetek tüntetéseinek a szétverésénél is. Tisztelt országgyűlés! A legnagyobb problémánk egyébként az, ami túlmutat az egyház törvényen, hogy önök pontosan amiatt vették el a bíróságoktól ezt a jogkört, amiért egyébként már több ízben az elmúlt egy évben kinyilvánították, hogy nem bíznak a bíróságokban, és azért nem bíznak a bíróságokban, mert nincsen közvetlen ráhatásuk a bírói szervezetre. Én természetesen elismerem azt a törekvést, ami az önök javaslata mögött meghúzódik, hogy különböző törvényellenesen vagy vélhetően a közérdeket sértő módon működő közösségeket valamilyen módon kordában kívánnak tartani, de ezt egy jogállamban kizárólag jogállami módon lehet megtenni. Nem nyilváníthatja ki azt a parlament, hogy nem bízik egy másik hatalmi ágba. Olyan kellően kemény normatív kereteket kell alkotni, hogy a bíróságok egyértelműen tudjanak eljárni, és hogyha egy közösség visszaél az egyházi minőséggel, akkor legyen meg a szankciórendszer, amivel ezeket az alapvető társadalmi normaszegéseket lehet szankcionálni. És még annyit, itt két analógia elhangzott, az egyik az Ausztria volt. Tisztelt Lázár János képviselőtársam, az a helyzet, hogy mi nem vagyunk az a párt, amelyiket meg lehet azzal hatni, hogy különféle külföldi példákat felhoznak. Külföldi példákat fel lehet hozni mindenre és az ellenkezőjére is. Én nem gondolom azt, hogy nekünk ebben Ausztriát kellene másolni. A másik, amikor a nemzetiségekkel példálóznak. Igen, én magam is eléggé kellemetlenül éreztem magamat abban a parlamenti vitában, amikor a bunyevác kisebbség elismeréséről folyt a szó, és valóban át lehet azt is gondolni, hogy célszerű-e, hogy a magyar parlament dönt például nemzetiségek elismeréséről. Lehet, hogy jobb lenne, hogyha ezek a viták is a bíróságokon folynának le. Nem kívánnék időhiányába belebocsátkozni, hogy mégis miért van ennek talán valamiféle történeti indoka. Pusztán csak arra szeretném felhívni a figyelmet, hogy sokszorosan problematikus viszont az, amikor egy politikai döntéshozó szerv vallási közösségek elismeréséről dönt, arról dönt, hogy egy vallási közösség rendelkezik-e az egyházi státusz attribútumaival. Úgyhogy éppen ezért nagy tisztelettel arra kérném önöket, hogy a zárószavazás előtti módosító javaslatot, ami többsebből vérzik, és ellenébe megy a korábbi koncepciónak, szavazzák le. Köszönöm szépen! Köszönöm, képviselő úr. Tisztelt országgyűlés, 2 perces felszólalásra megadom a szót Balogh Zoltán képviselőnek, Fidesz képviselőcsoport. Tisztelt elnök úr, tisztelt ház, én megértem a vitának ezt a fölfokozott érzelmi töltését, hiszen valóban egy olyan dologról beszélünk, ami minden embernek az egyik legszemélyesebb és legbensőbb ügye, és mégis azt kell mondanom, hogy csak részben beszélünk erről, és innen származik egy alapvető félreértés. Ugyanis amikor az országgyűlés az egyházak bejegyzésével kapcsolatban, vagy az egyházak elismerésével kapcsolatban állást foglal, akkor azért tisztázzuk, az nem a hitnek a minőségének a megítéléséről szól. Ugyanis, hogyha azokat a kritériumokat, amiket egyébként az egyházi közösségekre alkalmazunk, alkalmaztuk volna mondjuk 2000 évvel ezelőtt, akkor a 12 apostol se lett volna bejegyzett egyház, meg a 16. században a református egyház sem lett volna
lett volna bejegyzett egyház, és nem is várta el ezt a dolgot az akkori hatóságtól, mert nem kívánt olyan együttműködésre lépni azzal a hatósággal, azzal az államszervezettel, ami őt körbevette, amelyik akkor éppen volt. Tehát amiről mi beszélünk, az az államnak a viszonya ahhoz, hogy vannak olyan egyének és közösségek, akik valamilyen módon megélik az ő hitüket, és ezzel kapcsolatban adott esetben például közfeladatokat vállalhatnak át. Tehát az állam viszonyáról beszélünk, és egyébként, mint ahogy ebben az országban 1990 óta, előtte ez nem így volt, egyébként 1948-tól, mindenki szabadon gyakorolhatja a vallását, egyénileg is, közösségileg is. Ezután is így lesz, és egyébként, ha vannak olyan közösségek, amelyek az egy állammal valami fajta kapcsolatba szeretnének lépni, olyan közösségek is vannak, akik ezt egyáltalán nem is kívánják, akkor majd a Magyarországgyűlés el fogja dönteni, hogy milyen módon kívánja ezt megtenni. Ez egy teljesen bevett rendelkezés. Abban egyetértek egyébként Schiffer András frakcióvezető úrral, hogy mi se érezzük túlságosan jól magunkat ebben a vitában. Azért, mert 1990-ben, akik a törvényt meghozták, azok olyan hibákat követtek el, hogy oda jutott, hogy ma már kezelhetetlen ügyé vált a 350 állítólagos meg valóságos egyháznak az ügye. Ezt kell orvosolnunk. Utólag valamit orvosolni, és valóban embereket adott esetben kényelmetlen helyzetbe hozni, ez nekünk sem kényelmes dolog, de hát ezt a munkát valamikor el kell végezni, nekünk jutott, megpróbáljuk elvégezni képességeink szerint a lehető legjobb szándékkal. Köszönöm szépen. Köszönöm, képviselő úr. Tisztelt Országgyűlés, 2 perces felszólalással jelentkezett Nyakó István képviselő úr. Megadom a szót. Nem miattam vagyunk itt, tehát ha ez a törvény normális ütembe szépen le tudott volna menni, akkor már régen mindenki otthon lenne. Engedjék meg, hogy elmondjam azt egyébként képviselőtársamnak, hogy ez nem orvosság, amit most adnak, hanem méreg. Nem a 12, akár jaj, akár nem jaj, nem a 12 apostol időszakában, és nem a 16. században. Átmentünk egy jogfejlődésen. Véleményem szerint a 90-es jogalkotók jót akartak szándékaik szerint. Az önök bevallott szándék az, hogy kiszűrjék a bizniszegyházakat. Ez a törvényjavaslat, amit ma látunk, nem a bizniszegyházakról szól, azzal együtt, amit Lázár János úr is mondott, 350 törvényesen működő egyházzal állunk ebben a pillanatban, ha nem is szembe, de legalábbis a jogalkotás szintjén most úgy tűnik, hogy szemben állunk. Lázár úr mondta, törvényesen működnek. Ma ettől a 351 háztól 14-et kivéve megfosztjuk őket az egyházi státusztól. Véleményem szerint állam ilyet nem tett, napláne úgy nem, hogy ezek után a politika fog dönteni arról, kétharmaddal ráadásul, hogy ki lehet egyház, ki nem. Képviselő úr, ne vicceljen. Köszönöm. Tisztelt Országgyűlés, felszólalásra jelentkezett Lázár János frakcióvezető úr. Megadom a szót, frakcióvezető úr. Igen, tisztelt Országgyűlés, tisztelt képviselőtársaim, nekünk az a meggyőződésünk, hogy a vallás szabad megvallása, vagy a vallástalanság szabad gyakorlása az minden ember egyik legalapvetőbb joga. Ezt kívántuk érvényesíteni akkor, amikor elfogadtuk az új alaptörvényt, és ezt fogjuk érvényesíteni ebben a törvényben is. Örülök annak, hogy a törvény 90%-a nem képezte érdemi vita tárgyát, mert képviselőtársaim a törvény alapvető rendelkezéseit az egyházak működésére vonatkozólag látom, hogy elfogadták. Ami néhány megjegyzést, személyes érű megjegyzést illet, engedjék meg, hogy azért fölhívjam arra a figyelmet, amit Gaudi Nagy Tamás képviselőtársam mondott, azt gondolom nem csak nekünk címezte. Én úgy ismertem meg képviselő urat, még ügyvéd korában, amikor azoknak a jogaiért küzdött, akiket véleménynyilvánítási szabadságokban súlyosan sértettek, megverték őket azért, börtönbe csukták azért, mert elmondták a véleményüket. Ha jól emlékszem erre, képviselő úr. Most én ugyanilyen határozottsággal állt ki a szabad vallásgyakorlás mellett, és az, hogy tartsuk tiszteletben közösen mindenkinek a saját maga meggyőződését és vallását. Az a helyzet, tisztelt képviselőtársaim, hogy parlamenti képviselőként én nem tudom tisztelelkiismerettel azt a zsidózást és cigányozást tűrni, amit önök egy éve ebben a házban folytatnak, és ezt nem is fogjuk hagyni, a többségi frakció meg fogja teremteni annak a törvényes föltételét, hogy ennek egyszer és mindenkorra véget vessünk ebben a házban. És ezt azért mondom, képviselő társaim, mert szerintem senkinek nincs joga arra, hogy ember és ember között, magyar és magyar között különbséget tegyen. Mi ebben a törvényben, amelynek a módosítását javasoljuk, pontosan azért mondjuk azt, hogy a kategorizálás 1-es, 2-es, 3-as kategóriás egyházak tekintetében igenis sérti
az egyházakat. Nekem ez a véleményem. Én attól nem vagyok nyugodt, hogy egy világvallás vagy neoprotestáns egyházak második vagy harmadik kategóriába kerülnek. Döntsön arról az országgyűlés nyílt vitában, mint ahogy a nemzetiségek esetében megmeri tenni az országgyűlés a népszuverenitás képviselőjeként, hogy eldönti azt, hogy Magyarországon ki lehet nemzetiségi. Az nem felelősség? Hova interpellálhatnak, hova föllebbezhetnek a nemzetiségiek, amikor elzavarjuk őket, hogy ne kapják meg a jogaikat? Az nem felelősség? Aki idejön ebbe a házba, annak igenis van felelőssége, és ezt vállalnia kell. Ne áltassák magukat azzal, hogy a felelősséget bírókra próbálják átruházni. Ugyanis a törvényt önök hozzák, ami alapján a bírók el fogják dönteni, hogy ki egy ház, vagy ki nem. 1990-ben is parlamenti képviselők hozták meg azt a törvényt, ami alapján eldöntötték 20 éven keresztül, hogy ki egy ház, vagy ki nem. Most is mi fogjuk meghozni ezt a törvényt, és a felelősség bennünket terhel. Akár megnevezzük konkrétan azt, hogy ma 2011-ben mi kit tartunk egyházi státuszra méltónak és alkalmasnak, akár ezt nem tesszük meg. Nézetem szerint az egyházak közötti kategorizálás hiba lenne, nem szabad zárt listát készíteni, nyitva kell hagyni a lista lehetőségét. Ez a megfontolás, az egésznek a megnyitása vezetett bennünket akkor, amikor az 1000 fős limitet kivettük ebből a körből, hogy szabad mérlegelés tárgya lehessen az, hogy valaki idefordul vagy ne, és az 1000 fővel ne szorítsunk ki kis vallási közösségeket. És ez a megfontolás vezetett bennünket akkor is, amikor hosszú vita után azt mondjuk a megszüntetéssel kapcsolatban, hogy ezt támogatjuk, hogy ne lehessen a parlamentnek adminisztratív eszközökkel megszüntetni egy egyházat, mert ez is garancia az egyház számára, hogy nincs a politika kénye kedvének kiszolgáltatva. Mi nem rossz törvényt akarunk, hanem egy olyan törvényt, amely azok számára, akik a vallásukat szabadon gyakorolják, vagy éppenséggel a vallástalanságukat hirdetik, azok számára legyen jog Magyarországon, hogy közösséget szervezzenek. Hogy ez a közösség majd milyen munkát fog végezni, hogy az országgyűlés elismeri ez egyháznak, én azt gondolom, hogy ebben minden parlamenti képviselőnek, akár az egyház nevének kimondásával, akár ki nem mondásával felelőssége van, és ezt a bíróságra súlyos hiba lenne hárítani. Nem is lehet áthárítani, szeretném erre fölhívni a figyelmüket. Másrésztől pedig azt gondolom, óriási a felelősségünk nem csak azzal a 14 szervezettel szemben, akit egyháznak nyilvánítunk, amely nem lezárt lista. Január 1-től mindenki eldöntheti, hogy egyház lesz, vagy egyesületi formában végzi a tevékenységét. Az egyházak beadják a minisztériumnak a kérelmüket, objektív föltételeknek és nem szubjektív szempontoknak kell megfelelniük, taxatíve felsorolja a törvényjavaslat, hogy milyen objektív szempontoknak kell megfelelni, felsorolja tételesen a törvény. Magyarul a minisztérium amennyiben ezeknek a föltételeknek megfelel az egyház, be kell, hogy az országgyűlés elé terjessze, és az országgyűlés döntést fog ebben a kérdésben hozni. Elmondtam a bizottsággyűlésen, azt is csak nem jól idézik, hogy ha az iszlám ide fordul, akkor azt gondolom, hogy ez súlyos vita után mégiscsak egy pozitív döntés érdemel, pontosan a világvallás jellege miatt, mint ahogy a neoprotestánsoknál is ugyanezt a megjegyzést megtettem, de méltatlannak tartom egyáltalán azt a vitát, hogy ebben a házban kiszerkesszünk különböző egyházakat az szerint, hogy mi mit gondolunk személy szerint ezekkel az egyházakkal kapcsolatban. Ez méltatlan az országgyűléshez, diszkreditálja azokat az egyházakat, akik az elmúlt 20 esztendőben tisztességesen végezték a munkájukat. Ezért azt mondjuk a kormánynak, 350 egyház iránti felelősségből is, hogy december 31-ig tárgyaljon az egyházakkal, és lehetőség szerint állapodjon meg velük az általuk végzett társadalmi munkának a folytatása céljából. Ez garanciális szabály, mint az is, hogy azokkal az egyházakkal, akik most egyházi státuszukat megtartják, azokkal az egyházakkal is folytasson tárgyalásukat, rendezze a velük való állami viszonyt. Mi nem szűkíteni akarjuk a mozgásteret, hanem éppenséggel tágítani szeretnénk az észszerűség határai között. Képviselő úr, ez a rendszer, Schiffer képviselő úr, pontosan tudja, hogy az elmúlt 20 évben nagyon sok honfitársunkat, akik hittek valamiben, legyen szó akár a cigány pasztorációról, vagy bármilyen más fontos személyes ügyről, vagy fontos világnézeti identitásbeli ügyből, arra kényszerítette az állam finanszírozási rendszere, hogy egyházat alapítson. Miért ne ajánlhatnánk fel az egyházaknak, hogyha a kormány megállapodik, vagy nem állapodik meg velük, ettől függően döntsék el, hogy az egyházi státuszt fönn akarják tartani, vagy sem, mert ez a szabad vallásgyakorlásukban őket nem fogja akadályozni, megnyitja előttük az utat ez a törvény, hogy a vallásukat szabadon gyakorolják. Ezt önnek is el kell ismernie. Szerintem sokkal transzparensebb, sokkal nyitottabb, és a nemzetiségek iránt viselt felelősségből kiindulva azt gondolom, hogy az egyházakért is igenis minden esküdtett parlamenti képviselő vállalja azt a felelősséget, hogy döntéseket hoz vallásukat gyakorolni akaró emberek ügyében. Köszönöm a meghallgatást. Köszönöm, frakcióvezető úr, tisztelt országgyűlés, két perces felszólalásra megadom a szót Mirkóczki Ádám képviselő úrnak, Jobbik képviselő. Köszönöm szépen, elnök úr. Tisztelt Rázár János frakcióvezető úr, mélyen egyetértek azzal, ami a 90-es törvény kritikáját és az elmúlt 20 év rendszerét illeti. Én csak az időeltolódás miatt vagyok önnel kapcsolatban egy picit zavarba,
Tehát én végig folytattam és végigültem a 6 óra hosszás általános vitát, majd a sok órás részletes vitát. Hetek óta itt hever ez a javaslat az asztalon. Én ezt a szenvedélyes felszólalást szívesebben vettem volna mondjuk egy vezérszónoki körbe a Fidesz részéről, nem pedig éjfél-fél egy magasságába a záró szavazás előtt. Tehát nagyon röviden ennyit, hogy talán, és hogyha részt vett volna ön is az általános és részletes vitán, akkor azt is láthatta volna, hogy most a méltatlan kritikájával szembe igenis egy konstruktív, építő jellegű vitát és módosító indítványokat tettünk az asztalra, illetve folytattunk itt a házba. Ezt én nem érzem korrektnek, hogy most a zárószavazás előtt percekkel egy ilyen kritikával illeti adott esetben például a Jobbik frakcióját. Köszönöm szépen a figyelmet. Köszönöm. 2 perces felszállással megadom a szót Lendva Ildikó képviselőasszonynak. Öné a szó. Köszönöm szépen. Frakcióvezető úr szavaira reagálnék, mert látom a jó szándékot a szavakban. Csak sajnos a törvény nem azt tartalmazza, amit most ön elmondott. Úgy látszik, van úgy, hogy az ember jó irányba akar menni, van is eszköze, erős lova hozzá, csak valahogy fordítva ült a lóra. 3 rövid megjegyzés ennek bizonyítékaként. 1. Ez a mostani módosítás még inkább listáz, mint a törvénytervezet, csak kevesebb egyházat, szám szerint 14-et enged arra a listára, amit mi most eleve egyháznak nyilvánítunk, és a többinek átsingózni kell. Az se volt jó, mikor 50-et eresztettek ABC-re, de az legalább több volt. Lista tehát maradt, csak szűkült. 2. Igaza van, a parlamentnek nagy felelőssége van. De a hatalmi ágak megosztása szerint a parlament, elhangzott ez már, normatívan szabályoz. Az dolgunk, hogy megmondjuk a bíróságnak, hogy mi szerint jegyezhet be valakit. Dolgunk, hogy adótörvényeket hozzunk, de az adóvétségekről nem itt döntünk. Dolgunk, hogy közbeszerzési törvényt hozzunk normatív alapon, de nem itt mondunk ítéletet egy közbeszerzési eljárásban. Ezt a szereposztást rontja most el a törvény, javaslat, amikor normatív feladatok helyett egyedi elbírálást ad a parlamentnek. Végül a 3. megjegyzés. Nagyon egyetértettem, és szép szavak hangzottak el az önök részéről arról, hogy milyen vita méltatlan a parlamenthez. Csak hogy mostantól kezdve ez a vita akár hetenként megismétlődhet. Itt hetente tárgyalhatunk előterjesztéseket egy-egy egyház vagy vallási közösség kérelme nyomán. Nem ritkulni fognak ezek a méltatlan történetek, hanem önök minden jó szándéka ellenére sajnos szaporodni. Arra kérem frakcióvezető urat, a beszéde szelleméhez tartsa magát, ha ahhoz tartja, nem tudja megszavazni ezeket a módosítókat. Köszönöm figyelmüket. Köszönöm, képviselőasszony. Tisztelt Országgyűlés, 2 perces felszállással megadom a szót Balczó Zoltán képviselőnek. Öné a szó, elnök úr. Elnök úr, köszönöm a szót. Tisztelt Lázár frakcióvezető úr, ön jogosan arra hívta fel a figyelmünket, ami a képviselői felelősség eskü a döntéshozatal. Hogy mondjam el, hogy a Jobbik nagyon komolyan vette ezt a törvényjavaslatot, az elnökség is külön foglalkozott vele, a párt elnöksége, és miután Mirkóczi Ádám volt kijelölve témavezetőnek, a szakmai kabinettel ő tárgyalt, és én voltam még az, aki részt vettem ennek az egész törvényjavaslatnak a Jobbik szerinti értelmezésében, hogy a vezérszónoklatban mit mondjon el, és én most itt állok, és fogalmam nincs, hogy mire fogok szavazni, mert a képviselői munkám közben nem tette lehetővé, hogy az elmúlt néhány órában követni tudjam. Itt elkértem Novák előttől, ez egy friss, akkor látom, itt van 2 táblázat, nem, most már csak 1 táblázat van. Nem gondolja, hogy amit általánosan jogosan megfogalmazott, az a mai napon például az én képviselői felelős személyes döntésemet ebben a formában lehetetlenné teszi? Köszönöm szépen. Köszönöm, tisztelt Országgyűlés. 2 perces felszállással megadom a szót Nyakó István képviselő úrnak. Köszönöm a szót, elnök úr. Én is Lázár képviselőtársammal vitatkoznék csak egy témába, hogyha nemzeti kisebbségekről dönthet a parlament, akkor egyházakról miért nem. Jogos a felvetés egyébként, szerintem kéne az Emberjogi Bizottságba, Kisebbség és Vallásügyi Bizottságba foglalkozni ezzel a kérdéssel. Lehet, hogy nekik is joguk van valahova fellebbezni, tehát lehet, hogy nem egy fordított negatív előjelű következménye kéne, hogy legyen ennek a dolognak, már csak azért sem, mert biztos vannak, akik jobban értenek hozzám, az elmúlt 100-150 évben Európa ezen részén
nemzeti kisebbségek nem alakultak, hanem a különböző határmódosításokkal keletkeztek, lettek. Tagadhatatlan tény, hogy ezen nemzeti kisebbségek a vallásukat is vitték magukkal, így fordulhatott az elő, hogy az elcsatolt erdélyi területeken több görög-katolikus testvérünk sokáig elnyomatásban élt és nem gyakorolhatta vallását. Ettől függetlenül látnunk kell azt, hogy a modern világ azt is hozta, hogy például egy hungarikum megjelent a hit gyülekezete formájába, tehát nem csak arról van szó, hogy egy nemzeti kisebbség magával viszi a vallását, hanem lesznek új vallások és önnek új vallások. Többek között nem új vallás az iszlám, hiszen 1916-ban fogadta el az országgyűlés az iszlámnak a létét, azzal együtt természetesen, hogy akkor még egy sokkal nagyobb Magyarországról beszéltünk, ahol a bosnyákoknak lehet, hogy kedveskedésből oda kellett adni az iszlám hitnek az elfogadását. De látom a történetiséget az önök táblázatába is. Látom a Nagy Magyarországot, és látom a 1895-ös 33. törvénycikket, hiszen több olyan egyház...